Az iskola korszerű, felújított tornateremmel rendelkezik. Intézményünkbe több településről érkeznek tanulóink, akik számára tanári felügyelettel biztosított az autóbuszra való kíséret. A buszok alkalmazkodnak a tanórák rendjéhez. A sajátos nevelési igényű tanulók felzárkóztatása szakértők bevonásával történik. A szaktanári lefedettség 100%-os iskolánkban. Az oktatás kis létszámú osztályokban folyik. Nagy hangsúlyt fektettünk az élménypedagógiára, az egészséges életmódra, a környezettudatosságra, a szociális érzékenységre. May I? What's this? In English. Come on. Az első versenyemen akkor én ott első helyezést értem el, és nekem az egy hatalmas nagy öket volt akkor, és onnantól fogva járok folyamatosan versenyekre.